már történik a babán látványa és a gerlétegy. A vár egyébként 167 méter magas, de míg a babánból még van egy felcsi időm, addig mondom, a Duna vízállása ma közepes, 320 centi körül van, a hőfok 16 fok, úgyhogy ne tessenek belugorni, mert kicsit meleg lett, viszont a vízhozama az szintén közepes, 2500 köbméter ömlik át, az alatt, hogy azt mondom, hogy 1 és 2 ezen a ponton. A Dunának egyébként itt vagyunk a torkolattól számított 2646 olyan kilométerénél, és elhagytuk a nulla pontot, illetve a vízmérték a vigadó térnél, amelyik egy időben volt mulató tér, de most már feltűnik az esti tér környéken, már ott volt az eset, és itt a talán a legértékesebb épület a görög keleti templom, amelyiket Ibri Miklós emelt, és az egyik tornyát most már pótolták a II. Világháborút készült el. Az esti tér fontos épületeit ugye láthatjuk itt gyönyörködtetünkben, a 100 éves sarka tűnik fel, aki már előtt, az előtt a Krisztát, és ez pedig ez a ujjan átfestett épülete, az ERTE volt épülete, előtte a pianistáké volt, és most visszakapták, hogy a pianista ház és több, és Pestnek a legértékesebb gótikus temploma, és a kultúrák mennyire egymásra épülnek, jelzi azt, hogy most mire romokban van a római kori föltárás, amelyik fölött volt valamikor Erzsébet királynő szobra, amelyik átkerült ide a kiosztítót az eltűnt. Annak idején a kapámban vagyunk, Döbrentei Gábor tér, a Sándor palotáról nem szóltam meg a Várszínházról. Döbrentei Gábor volt a Várszínház vezetője, most annyi köze van az egésznek Csepelhez, hogy a Csepeli szabadkikötő átadása után egy közel egy évig egy Döbrentei Gábor volt a kikötő igazgatója, aki tengerész fregatkapitány volt, és távoli utódja ma is feltűnik verseivel egy másik Döbrentei. Igen, Kornél, beszélnek akkor is meg. Közben a gerlétegy gyönyörű szikláit láthatjuk. Hát ugye a régi útikönyvekben azt írják, hogy a Duna Gibraltárja, a Rulas fürdővel, amely szörökkori, ugye, no, hát azért annyit ahhoz, hogy az Erzsébet alapító 1903-ban átadták, 1903-ban adták át, 1900-as évek elején le kellett faragni oldalt a gerlétegyből, mert ugye a hidak majdnem mind hegynek mennek, és itt is kellett már azt megelőzőleg szélesíteni az utat, és aztán a taván bontását megelőzőleg az ide rakott kis házakat is le kellett bontani. Egyébként a gerlétegy dolomit sziklái, dolomit, tehát nem mérkő dolomit, és nem képezi a Duna peknyét is, mert a láncidat is kék hagyagra mélyítették. Milyen, amit a mikrofon tettünk az ajándékba? Tehát a kék hagyagban mélyítették, azért nem süllyednek a peknyita. A Francis építette ezt a nagyon szép kerítést, amelyik asszociál Csuleknak, ugye a halászbástyájával. Itt pedig újabb csepeli vonatkozást nem tudok elszabadni Csepeltől. Wörzenhinger Károly, a Műegyetemben kitűnő professzora építette ezt a Pálos kolostort ebbe a ciklamélyedésbe. Wörzenhinger Károly Csepelen két épületet alkotott, vagy Csepelre, az egyiket a lazaristáknak tervezte a 30-as évek végén, és alapjait le is rakták a királyerdőbe. Közben üdvözlöm a királyerdő neves, ma már nyugállományú, tisztelendő urát, papját, kísérni Dezsőt. No, tehát odáig templomot tervezett, utána pedig megépítette a Csepeli Szent Imre téren álló MDP pártházat. Ezt is Wörzenhinger tervezte, előtte és utána több templomot is. Közben feltűnik, elhagyjuk ezt a gyönyörű hidat. Na, a magyar szeretnék mondani, hogy a Duna itt a legszűkebb magyarországi csapatán, 280 méter körül csak a szélessége, és ez a hid is csak 330 méter. Fekete János tervezte ezt a hidat, és majdnem minden magyarországi vasúti hidat, a déli vasúti összekötőt is. Nem hallunk semmit! Ez a Szent Zsolt alatt
avatta föl, ott van a Szeges nyoma, amit ugye automatikusan vertek be, közben a Gellért szálló látható, és közben elfelejtem az Erzsébet hídnál elmondani, az Erzsébet híd mellett ott áll egy roncs felújított hajó, amelyiknek az a neve, hogy Zsófia főhelyettek asszony, hát nem tudom miért tiszteljük meg Zsófia főhelyettek asszonyt, aki annyit ártott a magyar népnek, hogy kevesen annyit, és arról hajót neveztek el. De van egy oka, a Zsófia gőzös volt a legrangosabb dunai hajó, az a hajó, amelyiken majdnem minden uralkodó korában megjelent, és valószínűleg a nosztalgia szülte azt, hogy arról